Érdemes tudni, hogy a 360 fokos műfajban is szeretek nem mindennapi, kicsit szokatlanabb képeket készíteni. És ehhez hozzátartozik, hogy néha megpróbálom elgondolkodtatni az embereket, hogy vajon hogyan is készült egy-egy felvétel. És a flying cam is pont egy ilyen technika. A lényege, hogy ezeken a képeken mindkét kezem teljesen szabad, még sem állványt, sem drónt, sem egyéb felfüggesztést nem használok, és így készítem el a 360 fokos selfit. Jellemzően a kezeimet látványosan fel is emelem, és emiatt sokszor kaptam olyan kommenteket, miszerint egy kötél van kifeszítve középen, vagy épp drónt használok. De a valóság ennél sokkal egyszerűbb, csak egy 360 fokos kamera és egy selfie bot kell hozzá. A 360 fokos kamerákról tudni kell, hogy manapság már nagyon jó képillesztéssel dolgoznak, ám közvetlenül a kameratest körül 2-3 centire azért vannak vakfoltjaik. Ezt kihasználva viszont egy jól pozícionált selfie bot teljesen láthatatlan lesz a képeken. És hogy mit értek az alatt, hogy jól pozícionált selfie bot? Azt, hogy a kamera és a rúd teljesen egy vonalban áll, soha nem így elfordítva. Hogyha így használjuk a kamerát, a képen mindig ott lesz egy csúnya rúd. Tehát minden esetben egyenesen kell állnia a kamerának a selfie bothoz vagy a rúdhoz képest. De ha ez meg is van, vajon hogyan szabadítsuk fel mindkét kezünket? Na most jön a trükk. Ha ing vagy mellény van rajtunk, vagy esetleg bármilyen olyan fölső, aminek nem túl szoros a nyaka, akkor látszólag gond nélkül keresztül tudjuk vezetni rajta a selfie botot. Ám ha szűkebb nyakú pulcsit hordunk, vagy épp a strandon vagyunk és nincs is rajtunk fölső, akkor is van megoldás. Lényegében akármilyen fölsőt is viselünk, a biztonság kedvéért érdemes a monopodot jobban rögzíteni, nehogy eldőljön a fotózkodás közben. Szóval a dolog kulcsa, hogy akár a ruha alatt vezetjük át, akár kívül hagyjuk, a selfie bot végét a nadrágunknál az övünk mögött rögzítsük. Érdemes úgy csinálni, hogy kicsit lejjebb fusson a vége, és a combcsontunk és az öv között szorosan és stabilan feszüljön. Így biztos, hogy nem dől majd el sem erre, sőt akár sétálhatunk is vele, és kezdődhet a fotózás. A 360 fokos kamerákat wifi kapcsolattal irányíthatjuk, és a legtöbb típusnál időzítőt is beállíthatunk. Ezt a funkciót fogjuk használni ahhoz, hogy megszabaduljunk a telefontól is. Tehát beállítjuk az időzítőt, eltesszük a telefont, és várunk, amíg elkészül a kép. Ha már megvan a kívánt póz, de nem szeretnénk túl sokat rakosgatni a telefont, timelapse üzemmódban is fotózhatunk. Ez sok kamera interval shootingnak nevezi. Beállíthatunk akár 2-10 másodperc körüli intervallumokat, és a kamera addig készít képeket 2-10 másodpercenként, amíg le nem állítjuk. Így nem kell mindig elővenni a telefont, hanem egyszer elindítjuk a fotózást, és automatikusan készülnek a képek. Aztán valamelyik csak jól sikerül. Viszont még egy dologra vigyáznunk kell a tökéletes eredmény érdekében, és az az árnyék. Egy rossz helyen megjelenő árnyék ugyanis elrontja a képet, és lebuktathatja az egész technikát. Fontos, hogy ne fotózzunk úgy, hogy teljesen a nappal szemben állunk, mert a kamera árnyékot vet a fejünkre vagy a testünkre. Még ha oldalról is jön a nap, amint felemeljük a kezünket, könnyen oda is árnyékot vethet. Szóval figyeljünk erre is, és ezt szerint állítsuk be a kezeket. Röviden ennyi a trükk, felszabadult mindkét kezünk, a kamera és a selfie bot árnyéka se vetül ránk, és már is kész a tökéletes illúzió. Remélem kipróbáljátok és szeretni fogjátok ezt a technikát, és ha tetszett ez a kis videó, nyomjatok egy lájkot, és további 360 fokos tartalmakért és oktató videókért iratkozzatok fel a csatornámra. Találkozunk legközelebb!